Sziasztok! Itt a tavasz, és itt vannak a friss zöldségek. Hát legfőképpen a hagymákat emelném ki, mert nagy hagymafan vagyok, úgyhogy itt vannak, egy kis összeállításba összeállítottam azokat a hagymákat, amik ugye már kikopóban vannak, és most megjelentek ugye a friss hagymák is, ami szintén ressek, ropogósak, frissek, és mi illik hozzá legjobban? Hát a meleg szendvics, úgyhogy ma különleges meleg szendvics krémeket fogok nektek megmutatni. Meleg szendvics krémet szerintem már mindenki készített, és meleg szendvicset is, de fölhívnám 3 olyan dologra a figyelmet, amitől tökéletes lesz a meleg szendvics krém, krémes, lágy, kiadós, olcsó, de ugyanakkor nagyon finom. Na, az egyik ilyen alapanyag az manapság kicsit száműzött, a töpörtyű krém. De hogy mire is jó ez? A krém, vagy ez a zsír, hogy úgy mondjam, az már is kiderül, ugyanis ez lesz a krémünk alapja. A másik esetben a margarint használom a krémünk alapjául, de kiegészítem még pestóval. Tehát egy ilyen pestót fogok belenyomatni, és egy ilyen pestós meleg szendvics lesz majd elkészítve belőle. A harmadik egy klasszikus sonkás, hogy föl tudjátok használni azokat a húsokat, amik esetleg megmaradnak. Ez például főtt comb, főtt füstölt sertészcomb, egyébként a húsvéti maradékokból is majd ezt el lehet készíteni. És a hagyma természetesen, illetve a retkek lesznek még a kiegészítői ennek a finom kis vacsorának, vagy ebédnek, még reggelire is tudom enni. Jó, akkor jöjjön a krémalap. Az alapkrémbe tehát belemegy 100 g margarin, ha vajat is használhatjátok, de a margarinnal a szendvicskrém jobb. Ha ez megvan és felolvadt, akkor ebbe szórjuk bele a 10 dek, azaz 100 g lisztet. Most direkt 2 fajtát csinálok, ugyanis ugyanezt a verziót elkészítem akkor itt a másik edénybe, de csak 5 dekával. Viszont ez töpörtyűkrém lesz, tehát a margarint ki lehet cserélni ugye a töpörtyűkrémre, ez adja majd a zsiradékot, ugyanúgy fölmelegíted, és ugyanúgy a 10 deka, ilyen esetben ugye fél adag, tehát 5 deka liszttel egy rántást kell készíteni. Ezt aztán felöntöm friss tejjel, úgy van az arány, hogy 10 deka, vagy illetve 100 g margarin, 100 g liszt, sima BL55, és 9 deci tej. Tehát ezből lesz egy jó szendvics alapkrém. Jó? Ugyanezt megcsinálom töpörtyűvel is. És akkor íme el is készült a 2 fajta krém. Tehát ez a krém ugye a bechamel, melyet én számos alkalommal ajánlok nektek krémek készítéséhez. Ugye a másik krém itt van mellette, amit még a franciák sem ismernek, a töpörtyű krémet használtuk ugye zsiradékként, és úgy készítettünk belőle krémet. Ilyenkor forró még nagyon lágy, de ahogy hűl ki, úgy kezd majd besűrűsödni, és úgy lesz majd kenhető. Jó. Mi kell ahhoz, hogy krémes legyen? Természetesen tojás. Ez elhagyható, de hogyha van, akkor tegyünk bele egy ilyen mennyiséghez legalább 1, de ha van, akkor 2 sárgáját. Viszont ne forraljátok innentől kezdve, csak tegyétek bele, és keverjétek habverővel el. Na most ugye a sajt. A sajt nem csak a szendvics tetejére kell, hogy menjen, hanem a szendvics krémbe is. Lehet trapista és lehet mozzarella. A trapistát, én megmondom őszintén, nagyon szeretem a szendvicsekhez, lehet, hogy azért, mert ugye ezen nőttem föl. Viszont most már van nagyon finom mozzarella, úgyhogy a töpörtyű krémest azt mozzarellával fogom elkészíteni. Úgyhogy oda pedig mozzarella sajtot teszek. Mit tehetünk még bele? Hát ilyenkor jön a hagyma. És mint azt már említettem, hogyha a régebbi hagymákról van szó, akkor például nagyon jó és ízletes tud lenni a lila hagyma, ilyenkor beletéve, vagy ez a fehér színű hagyma. A vörös hagymát nem ajánlom, ez a hosszúkás, sonkahagymának is szokták hívni a formája miatt, az is nagyon kellemes lehet, illetve ezek az apróbbak is, ami egy picit ilyen lilásabb színű, de tudjátok, én a lilát annyira nem szeretem, úgyhogy azt most nem, viszont amik megjelennek új hagymák, azt annál inkább, mivel egy zöld-fehér, a másik értelemben pedig finom, friss és zsenge. Na most, de hogy kerüljön bele? Általában ugye a felső részét azt érdemes a zöldes részét beletenni így a szendvicskrémbe, és akkor ezzel már nem is forraljátok, viszont kellően lágy, zamatos íze nagyon ízletessé teszi a krémet. Ami még jöhet, az a petrezselyem.
ezt is csak így laskára, az ilyen nagyobbra vágva. Mind a két fémbe teszem, ezt követően akkor most össze is dolgozom. Tehát ott a tojás, ott a sajt, ott a petrezselyem, só már van benne, és akkor ezt szépen össze lehet keverni. Így. Ja. Töpörjük krémesbe, én még teszek egy kis lila hagymát is, csak azért, hogy az nem csak színben, de ízben is feldobja. A lila hagyma ugyanis azért kicsit erőteljesebb és intenzív ízű, és a töpörtyűnek azért jó áll. Na, jó. Na, kész. Illatba is. Nagyon jó. Na viszont itt az alapkrémünket viszont, ahogy mondtam, ketté osztom. Az egyikből lesz egy ilyen kis pestós, megy hozzá a pesto, egy jó nagy evőkanálnyi mennyiség megy hozzá ez a fél adaghoz. Még egy kis csípős dolgot, hát ez természetesen adok hozzá. Szeretem, egy picit csíp, ez ugye jalapeno paprika, és nem csíp annyira. Így. A meleg szendvics egyébként még azért jó, mert viszonylag szikkadtabb kenyérből is el lehet készíteni. A másik részét viszont, ahogy ígértem, főcsonkával egészítem ki. Ebben minden maradék főcsonka és hús nagyon jól krémesedik. Pestósat azért még lehet fokozni azzal, hogy mondjuk egy kis fokhagymával, vagy parmezánnal még tuningoljátok. Fölvágom a kenyereket, megkenem a szószokkal, megszorom a sajtokkal, és hol fogom kisütni? Nem a sütőbe, hanem az elektromos pizzakemencébe. Tadám! Na, hát akkor így vannak a sütésre előkészített szendvicsek. Ahogy mondtam, akkor egy sonkás, egy bazsalikomos, illetve egy töpörtyű, krémes, hagymás. Itt trapista, itt mozzarella, itt pedig trapista, mozzarella mix van. Jó vastag a kenyér alatta, picit szikkadt is, úgyhogy már csak a sütés hiányzik. Na, hát mutatom, gyerekek, ez pizzasütő, de számos módja van annak, hogy felhasználjátok, vagy otthon kihasználjátok, hiszen ez egy elektromos változat, erről már beszéltem, csak még nem érkezett meg, de most itt van. Tehát itt, na most figyelj, ő nem én vagyok, ez csak egy illusztráció, a lényeg a kemencéről van szó. Pár ezer watt, úgyhogy minden háztartásban szinte elbírja a hálózatot, nagyon könnyű kezelni, mutatom is, hogy miért. Ha hálózatra csatlakoztatjátok, akkor itt már meg is jelenik a skála, egészen 100 foktól föl tudjátok pattintani pizzasütésnél egészen 450 fokra. Mindez automatikus üzemben teszi. Én most beállítom ugye a szükségeset, ami a szendvicsnek elég egyébként egy 180, nem, hát ilyen 200 fok, úgyhogy ezen fog sülni. Felmelegítés az körülbelül egy 2-3 perc, nem több, bizony. Annyi a titka, hogy ugye van hozzá ajtó is. Egyébként ez az ajtó pontosan az, amitől gyors lesz, és a pizzák, a meleg szendvicsek, sőt, még a rakott ételek is nagyon jól, nagyon egyszerűen és nagyon gyorsan sülnek meg. És akkor amíg felmelegszik a kemence, nézzük a kiegészítőket. Hát van egy hatalmas nagy lapát, amivel még egy 32-es pizzát is be lehet suvasztani oda a közepébe. Van egy jó kis tisztító, ami ugye magát, ezt a lapot, ami benne van, hopp, most már meleg is, azt lehet tisztán tartani. Illetve van még hozzá, hát ez a legjobb, egy olyan pizzaforgató, mert hogy egyébként pizzavágóként vagy szendvicsvágóként is funkcionál. Úgyhogy szuper! Na kérem szépen, fölfűtött, ugye lehet látni egyébként a fűtőszálakat benne, hogy ugye két oldalt fölül és középen helyezkedik el, nagyon jó ki van számolva, és nagyon jó be van állítva maga az, hogy hogyan pirítson, és hogy milyen technikával, technológiával. Na és akkor mindjárt csodát láttok. Igazából, ha az időt nézzük, akkor ennek azért több kell, mint egy pizzának, de körülbelül egy olyan 4-5 perc is elkészül. Ugye ami a fantasztikus benne az, hogy ugye, nézzétek csak meg, nem csak a teteje pirul meg, hanem nagyon szépen az alja is. És ettől lesz fölül és alul is ropogós, és az a meleg szendvicsnél, hát az hibátlan eredményt eredményez. Ha fölül és alul ropog, hát annál nagyobb élmény nincs. A hagyma nagyon fontos kiegészítője ugye mindenfajta meleg szendvicsnek, és hát ugye most a friss uborka, hát ez ropog is, és isteni finom. Ott van a retek, hát ez a meleg szendvics bajnokságon biztosan sikert aratna. Akkor nézzétek meg, a tökéletes meleg szendvics. Próbáljátok ki mindenféleképpen. Ha nincs még ilyen sütőtök, akkor nézzétek, csekkoljátok le a linkben. Elhelyeztem, hogy hol lehet ránézni.
de egyébként a grill funkción bármilyen sütőben ugyanígy fog sikerülni nektek. Jó, az alja nem lesz ennyire ropogós. Hallod? Akkor is, hogy Na, hát ennél nincs szebb látvány a pirított sajtnál. Sziasztok!